Te és a kupa, ez egy annyira jó megszokott párosítás. De az a baj, hogy én is benne vagyok. Már nem annyira. Erre komolyan csinálod? Nem, ez ilyen teljesen komolytalan videó lesz, ne hülyeskedj. Belerakjuk a premixet, felvágjuk a lime-ot frissen. Ki nincs megelégedve amúgy a jegyével. Későbben nincs reklamák. Én egy kicsit. Kicsoda? Pozitív, negatívum is jöhet. Mindenki megvan? Kukucs! Zöldalma, szinte gondoltam, hogy ez Az mindig lesz. ez ilyen védjegy, ez a trademark. Lecsóba is kell soha, nem? Hogy ne felejtjük. Igor, ha te is felveszed... Apám, már népszerűbb vagy, mint a nem tudom ki. Van még pár talap? Várj. Bocs. Ezt ne. Na. Szabinál ez jobban megy, képzeld el. Melyik? Csak bekapcsolod a kamerát, és már produkálja magát, mint a nem tudom micsoda. És ezt elmondhatod a hallgatóknak, hogy a pont komos oldalt kéne. Képzeld, hogy néhány a fairforum.hu-t próbálták megnyitni. Komolyan? Képzeld el. Nem is tudom. Pedig nincs is ilyen oldal. Te szépek. Majd lesz. De még én is iszom egyet. Ugye? Te vezetsz. Mert te nem. Na. Kedves egészségeteknek. Köszönöm szépen, hogy dolgozhattam. Köszönjük. Többet. Van ilyen. Vegyétek el. Akkor integessen mindenki ide a kamera felé, most én izé vagyok föl. Hello. Hello! Happy New Year! Oppa! Egészséget. Akkor Lanti nincs benne. Ez csak fotó.